Sziasztok, én Drajmi vagyok, és ez pedig egy Mester MC Skype VFS videó. Velem lesz Bandió, sajnos neki rossz a mikrofonja, ezért nem halljátok, majd megoldjuk technikai kis gondok. Meg lesz. Hát ugye ő fog most videózni. Szegény. Hát, jó, akkor menjünk. Hú, aranyalma, hey! Nem tudok lopni. Jó, mentem innen. Leestél? Jó van. Hát ez jó indul ez a videó. Hey, Sic innen! Sic! Te Kolozs! Au! Leestem. Sajnos. Na. Szerintem majd reméljük sokan lájkolnak minket majd. Hát most mondta, hogy ő még tegnap, hogy ő nem nagyon tud úgy ugrálni, de tud attól még, tud attól még úgy ugrálni, de nem olyan profin. Én is szoktam leesni, semmi baj. Igen, te most nevethetsz, én nem. De minek megyünk mi oda amúgy? És amúgy aki nem tudná, ez Mester MC és Restonecraft. És ez meg. Ő Skype PvP és Skype PvP 4, persze. Aki úgy nem tudja, akkor gyémántkart és gyémántkart. Hát de most el kell mondani szóról szóra, mert lehet, hogy nem értem, most ne nevessél. Igen. Hát de amúgy ezek első kezdődött amúgy játék, csak itt össze-vissza rohangálunk. Azt mondod, foglaljuk be? Jó. Volt már ilyen technikai gond, láttam a másoknál is. Jaj, ne bánts! Na, mindegy. Jaj, bocs, csak megvárom, még kinyír ez a gyerek. Te Kolozs. Ki megszobál. Na, menjünk akkor házunkba, egy nem mondod. Ugye nekem van rangom. Úgyis látni fogják. Ja. Na, látjátok gondolom a chatben mindjárt. Írok egy... hogy valamit. Na, VIP. Igen, VIP. Amit látjátok. Hol vagy a házunkba? Ez olyan rossz, hogy nem hallanak téged a nézők. Pont a szereplők főkulcsát. Ki videózik. Én is tudnék videózni, de ne csináld ezt, ne csináld, meg fog halni, meg fog félszív. Egyed az aranyalmát nekem nem adsz, mi? Másfél... Arcol lőtt. Csúnya halál. Na. Én is tudnék... videózni, András, tudod miért? Én bocs, mindig elfelejtem a haveromat hívják Andrásnak. Bandió, hogy... hogy mit is akartam mondani, ez meg elfelejtettem. Na mindegy, majd eszembe itt csak. Na, mit is akartam mondani? Én most tényleg ennyire... Azt akartam mondani, hogy igen, hogy nem tudok, hogy rohadjál meg, hogy lelöktél. De jó, ezért lesz, ezt nem hallotta senki. Főleg aki visszanéz a videót. Na, én is tudnék videózni, de... Na hát, mit mondjak? Csezd meg, au, az fájt. Én is tudnék videózni. Csak mindig... Akkor letölteném a Frapset, azt írja, hogy Fraps.
vagy izé, letöltés rossz, ugye? Megosztottam a képernyőt. Akkor, nem? Jó. Ez olyan rossz, ó, de jó, olyan jó lenne, hogyha téged is hallanának. És hátba találom, itt van megint a renováció. Gyere ide, á? Elcsináltad a gyémánt. Mi? Frici? Ricsike, ez nincs itt. Fricike. Ne válts, jó, nincs válts. Miért csinálod ezt? Kérdezi, nem vagyunk 9-ek. Én 12-13. 12-13 éves korosztály. Mert azért játszunk Minecraft, mert nincs értelmes játék. Fú, hallom, most hirtelen azt hittem, hogy Hunger Games, és ki akartam fosztani a ládákat. Hő! Sanyi, ne bánts. Trokodok. Á, ne bánts, segíts. Tomix! Ne bánts! Ne tímmel, jóval haverok lettünk. Én tudom, milyen videós akarok lenni? Olyan dó. Á, ne bánts. Olyan videókat szeretnék csinálni, mint a Dancsú, kb. Nem szidjuk a filmeket. Hanem csak úgy jót szoktam röhögni ezeken a videóikon, vagy videóján. Jó, nem tudok beszélni már sem. Hely, ne lőjél, Mari. Mari, ne lőjél. Azt mondja, hogy ő most öngyilkos lesz. Ne. Azt mondja, hogy próbáljunk valamit befoglalni. Na hát. Hol vagy, Bandió? Bandi, hol vagy? Bandi. Lássák a nevemet? Jaj, de jó. Ez amúgy fölkerül? Jaj, de jó lesz. De... Figyelj, lehet... Segíteni fogok neked. Úgyis egyszer fog menni hozzád. De lehet, hogy meg tudod oldani YouTube-on is kereszt. Meg tudod oldani, tudom, nem vagy te elveszett gyerek. Mi? Az én képernyőm vagy a ti... Hát az van... Ne várts. Nem tudsz sprintelni, és laggos egy kicsit. Azt szokták mondani, hogy a Fraps az nem az nem lassítja a játékot, hanem kicsit jobban, tudod? Sokan azt mondták, hogy a Fraps az inkább a játékra ad egy szinttel, hogy gyorsabb lesz egy kicsit. Hát nálad ez fordítva hat. Dr. P8-as. Nem értem, most ne nevess. Mi van? Ki támad? Tudsz sprintelni? Emberek, csoda történt! Bandió, tud sprintelni! Epic. Meg lesz a laptopom úgy. X, érted, amit mondok? Amúgy szerintem lesznek World of Tanks-es videóink, ugye? Igen, gyerekek, nem vagyunk olyan videósok, mint például, nem mondom ki a nevét, mert nem is tudok olyan videós, hogy aki csak Minecraftról... James az nem csak Minecraftról csinált ilyen horror sorozatot, meg random, meg Call of Duty-t is csinált. Jó, tudom, értem, a Minecraftot nagyon szereti. Ne, hol vagy? Ne, sics innen. Hol ki mi? Melyik, hol vagy te? Nem látlak, hegy. Hol vagy? Bandi, valami itt van, valami Cikla 2005. Jó, hát 9 éves 2005.
Te hol vagy? A padláson? Vagy te meghaltál? Jött olyan pró vagy, hogy neked már meg kellett halljál. Ja, jó aranykarnál, jó van. Egy fogpiszkálóm van. Ki nem tudná. Bandi, vigyázz, segítek! Ne, engem üssé! Mennyi vasnadrág, ez biztos. Lopott. Hát ez az. Jaj, jaj, most 20 millió. Jó van nekem, négy szívem van, nyugalom. Egy szíved van, jó van. Négy szívem, én menjek neki, négy szívem van. Várjál. Kit Kazdó, és eszek, hamizok. Persze. Kivágom neked. Zabály! Nem. Fakardot azt eldobom, és akkor oda fog jönni majd a házunkhoz a gyerek. És akkor majd meg akar ölni. Fakard. Majd lesznek ilyen jó poénos videóink is. Nagy poénos videó. Nem hallod a háttérzajt, ugye? De a videóban reméljük nem fog hallatszódni. Ja igen, de múltkor annyira mondtuk ezt a hülyeséget, néztük a tűzvédelmi videót, de ne gyémánt csákánya legyél annyira kemény. Na és néztük azt a videót, és akkor mondja az űrge, annyira videóz el, ezt a portóval lehet állítani. Fegyvert fogunk egymásra, bajtárs. Ne bánts! Na, és tűzvédelmi. És akkor annyira mondtam a Bandinak, hogy tűzvédelmi, hogy már azt mondta, hogy ő akart mondani, hogy mondtam neki, hogy akkor a hülyeséget, hogyha full páncélod van, de ezt csak hazudtam. Hogyha full páncélod van, dob egy páncélt a izédon. Hogyha rossz a páncélod, akkor például ilyen akkor dob, de ez csak hülyeség, ezt csak kitaláltam, és akkor azt mondja, de ez csak fél páncélnyival lehet eloltani, és akkor annyira be voltunk fagyva, hogy fetrengtünk a röhögést, ez halálatok kellett volna. De tényleg, komolyan, amiket mi csinálunk, és amiket mi nem videóztunk, hát akkor komolyan most sírva fakadnák a nézők. Remélhetőleg nem lesz annyira lag a videóba. Ne bánts, léci. Ja, azt mondja, amikor ő játszik, akkor nincsen lag. Azt mondja. De olyan rossz, hogy nem tudsz beszélni. Komolyan mondom, ez... És András? Bandi? Jó? Ó, basszus. Mindegy. Na, és milyen érzés, amikor nem kapsz kekszet? Azt mondja, ő mindig kap kekszet. És sosem kapok kekszet. Mi az? Itt a gyerek? Na most váglak meg kenyérre, he? Te, monster, te ne üssél már engem, hát! Jön a gyerek, itt van. Ügyes vagy. Kapsz kekszet, tessék. Én? Oké. Jó, de akkor szóljál, hogy ki, hol, ki, mi, és akkor kinyírom. Ne tímelj te Hunter Mox vagy jó, a hülye vagyok, Hell Monster. Nem csinálunk olyat. Ez a Tomixnek annak jó skinje van. Azt mondja, egy kicsit nála elmúlt a lag. Hát ezt a videóba fogják látni. Csezd meg! Lelökött egy gyerek. Ja, és amúgy nem mutatom meg, hogy hol az aranyalma. Inkább elmegyek most aranyalmára, jó? Azt hozok neked. Oké? X, nem mutassuk meg a nézőknek. Direkt leesett, azt mondta. Sajnáljuk. Majd rájöttek egyszer. Majd egyszer megmutassuk.
Amikor már mindenkinek lesz rangja. És mikrofonja. Rendes mikrofon. Fejes csukunk ide. Ez az. Várjál, mennyi aranyom át hozzá? Egy olyan 4x64-et elég lesz? Nekem 2 és neked 2. Oké. Megbeszéltük. Vene. Hallod, a gyerek múltkor úgy nézett, hogy tudod, leugrottam a tudod mibe. Tudod? És nézte a gyerek, hogy ez vajon most hova tűnt? És ott állt fölöttem, és ez is hova tűhetett? Én is egyszer néztem, hogy ki az ott lenne a lávában. Ó, basszus. Nem kell, van lánc. Tudod. X. X, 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 X. De miért nem az X nevű karaktereddel játszó? Mi? Az a Charles? Feri? Kidobott. Feri, miért nem tudok visszamenni? Szerverhez való csatlakozás sikertelen. Ennyi volt ez. Azt mondja, hogy köszönjük szépen a videót. Én elbúcsúzom a néző. Sziasztok, és te is köszönjél. Akkor én tolmácsolom. Azt mondja, sziasztok, Bandió voltam. Reméljük tetszett a videó. Tetszett, iratkozz fel. Igen, köszi. Sziasztok.